Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Mai rendezvény házigazdájaként szeretettel köszöntünk mindenkit ezen az előadáson. Meleg Miklós vagyok, a Vasmegye Levéltár igazgatója. Köszönjük, hogy megtiszteltek bennünket ebben a hőségben, és nyilván egy nagyon érdekes előadásban lesz részünk. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Harangozó Bertalan kormánymegbizottjukat körünkben, és természetesen az est előadóját, Kis Sándort, aki kiváló történész és a korszak és a téma jó ismerője, és köszöntöm a Közjó és Hagyomány Egyesület részéről Csodva Erik urat, illetve Tájas József urat, akik nélkül ez a mai rendezvény nem jöhetett volna létre, mert amikor pár hónappal ezelőtt megkeresték a levéltárat azzal, ez az újonnan alakult egyesület, hogy szeretnének egy történeti előadássorozatot indítani, akkor mi nagy örömmel fogadtuk ezt a kezdeményezést, mert mi magunk is úgy gondoljuk, hogy ez egy hiánypótló vállalkozás lehet itt Szombathelyen. Szükség van arra, hogy időről időre egy neves történésznek az előadását meghallgathassuk, és elkötelezettek vagyunk a történet és a színvonalas helytörténeti kutatás mellett. Úgyhogy nagyon örültünk ennek a kezdeményezésnek, szeretnénk és reméljük azt, hogy ez az első alkalom, ez egy kezdet, és még sok-sok alkalom remélhetően sok éven át követi, és talán valami olyan kezdeményezés bontakozik ki, ami mindenki számára hasznos lehet. Én nem szaporítom tovább a szót, mert senki sem értem kíváncsi, úgyhogy láthatom, most kaptam még. Én is nagyon rövid próbálok lenni. Köszönöm a jelenlévőknek, hogy elfogadták a Közjó és Hagyomány Egyesület meghívását. Egyesületünkkel, szervezetünkkel kapcsolatban kérem, hogy tekintsék majd meg készülő honlapunkat, jövőbeli programjainkkal kapcsolatban pedig kísérjék figyelemmel a rendezvényünknek, majd a jövőben helyt adó Magyar Nemzeti Levéltár, Vasmegyei Levéltárnak a honlapját is. Az 1956-os forradalom és szabadságharc 60. évfordulója alkalmából indított történelmi sorozat első előadója, Kis Sándor történész, a Rendszerváltás történetét kutató intézet és archívum tudományos főigazgató-helyettes, aki kérésünkre Demokrácia és vagy diktatúra Magyarország 1944-1956 címmel tartja meg előadását. Gondolatébresztőnek hadd utalják a szovjet világot a leginkább értő nyugati író George Orwell soraira, aki a múlt, azért a jövő. Természetesen nem manipulációra akarok biztatni bárkit is, és hogy találjuk ki a nekünk leginkább megfelelő múltat, sokkal inkább arra akarok célozni, hogy a történelmi ismeretével a játék egyáltalán nem babra megy. És lehet, hogy többről van szó, mint hogy egyszerű érettségi tantárgyról beszélünk. Nem is lehetne tehát más mottója egy történelmi orientáció egyesületnek, mint a fenti Orwelli gondolat. A történelmi tendenciák, tények, folyamatok megismerésében kívánjuk a meghívott és a meghívandó történész szakemberek segítségét igénybe venni. Ezzel én átadnám a szót vendégünknek. Köszönöm szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Én el vagyok bájolva. Hát 38 fokban. Szülnek van a labdarúgó bajnokság. És ráadásul még fociznak is ide beülni. Elszánt emberek maguk. De itt akármi a téma, itt az igazi téma az 1956. Hát ami miatt itt egymással találkozunk, hogy megfejtsünk egy rejtélyt, hogy mi is volt az 1956, amiről világszerte elmondták annak idején, ezt átélték, hogy a világ történelem, az egész világtörténelemnek az egyik legnagyobb eseménye volt. Gondoljanak bele, van egy nagy ország, van egy hosszú ezer éves történetek, és ez a magyar történelem akkor felkeltette a világ érdeklődését, az emberek tényleg napról napra követték, szerették ezt az országot, és együtt éreztek azokkal az emberekkel, akik akkor az utcán valamit akartak. A nagy kérdés az, hogy mit akartak, miért akartak, hogy
engedjék meg, hogy egy gondolatot elmondjak előttem. Nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy egy nemzet történetét, vagy egy állam történetét, akár a 1000 éves magyar állam történetét lehet-e úgy megérteni, hogy értékek mentén kutatom. Vagy pedig van egy másik megközelítés, ez a pragmatizmus, amikor napról napra élni kell, amikor a politikát az vezeti, hogy az újabb válságon keresztül jussunk, de hogy holnap után mi lesz, milyen gondolatok alapján próbáljuk önmagunkat megvalósítani, ez nem annyira fontos. Most én a magam részéről úgy gondolom, hogy ennek a magyar történelemnek van 3 olyan értéke, amelyik 1000-től végigvonul a mai napig is, minden megpróbáltatás mellett. Az egyik ez a függetlenség. Ugye gondoljanak bele, hogy, de inkább erről majd kicsit bővebben. A második a tulajdonhoz való viszony. A harmadik pedig, ami legalább ilyen fontos, a hithez való viszony. Ez végigkíséri az 1000 éves magyar történelmet. És akkor hadd mondjak valamit, hogy amíg valami van, ezt önök tudják a saját háztartásukból is, amikor valami megvan, akkor az nem hiányzik, az természetes. Ugye Szent István létrehozta a magyar államot. A magyar állam az független volt 1000-től, most már itt 3 ember van, aki nálam vizsgázott, utóbb volt kérdés, és meddig volt független ez a magyar állam? Szinte azt mondhatják, hogy rávágják 1526-ig, 1541-ig. Tehát 1000-től 1541-ig volt egy független állam, amelyik itt, ahol a függetlenség adottság volt. Ezért nem kellett harcolni, hogyha valaki bennünket megtámadott, akkor meg akartuk magunkat védeni, folytak a küzdelmek, akár a pogánylázadás, akármi, de a szabadság az adott volt. Most itt történik egy nagyon fontos változás a magyar történelemben. 1541-ben 3 részre szakadt az ország. Gondoljanak a következőre vele. Gondoljanak a tanulmányaikra, a mesékre, akármire, a mondákra, hogy miről is szoktunk, ha a történelmről van szó, miről is szoktunk beszélni, hogy hogy mi történt, mit csináltak itt eleink, mik a legfontosabb törekvések. Ugye mi az, amit önök megjegyeztek, mint a legfontosabb momentumokat. Például a Rákóczi-féle szabadságharc, Bocskai-féle szabadságharc. Tehát 1541-től folyamatosan egy hiányérzet határozza meg a magyarság gondolkodását. Ez a hiány, ez a szabadság hiány. Tehát ezt a szabadság hiányt kellene eltüntetni, és gyakorlatilag erről szól a történelmünk. Az első ilyen nagy lépés, amire akkor odafigyelt a világ, de hát akkor még más volt a szituáció, a 19. században 1848-49. Ugye gondoljanak bele, hogyha most végig gondolják a történet Józsefféle parasztháború, Veselényi összeesküvés, Martinovics összeesküvés, Rákóczi-féle szabadságharc, Bocskai-féle szabadságharc, mindenkinek megvan a neve. És miben különbözik ettől 1848? Mit mondunk? Az 1848-as forradalom és szabadságharc. Ezen kívül van még a magyar történelemben még egy forradalom és szabadságharc, és ezzel nagyon érdekes, 48 és 56. Miről szól itt a történet, hogy 2 dolog ölelkezik egymással. A szabadságharcban nyilvánvaló a hiány, ugye, tehát a szabadságnak a visszaszerzése. A forradalom az pedig azt jelenti, hogy a társadalmi struktúrát akarunk megváltoztatni. Most a társadalmi struktúra az mi? Gyakorlatilag visszavezethető a tulajdonhoz. A tulajdon, ha most azt mondom, hogy 1917-ig, ugye itt a orosz-szovjet eseményekre gondolok, 1917-ig a világgazdasága a magántulajdonra épült, tehát ha volt valami küzdelem, akkor arról szólt a dolog, hogy ezen belül történjék valami változás, tehát szerezzek magamnak valamivel többet, és egyezzek ki. 1917-tel megtörténik egy nagy változás, ahol megjelenik a magántulajdon mellett és ellenére az állami tulajdon. Ahol az állam minden birtokolni akar, tehát nincs vegyes, hogy az államnak is van tulajdona, nekem is van tulajdonom, az állam akar mindent tulajdonolni, és ő akarja visszaadni.
Tehát egy 1000 éves folyamattal szemben jelentkezik egy új gondolkodás. Ez a tulajdonban, tehát az állami tulajdon, ahol az állam visszaoszt, és innentől kezdve, amikor az állam visszaoszt, és önöknek nincsen semmi, akkor önöknek a gazdájává is válik. Tehát függővé válik. Érdekes módon megváltozik 17-ben a szabadságfogalom is. Ugye miről szól a 19. századi világtörténelem? A német egységről, az olasz egységről emlékszünk még rá, Garibaldira, ugye, Bismarckra és a többiek, tehát gyakorlatilag a nemzetállamok jönnek létre. A szovjet-orosz történetben megjelenik egy új fogalom, ez visszatekint Marxra, és ez megint egy alternatíva ezzel a gondolkodással szemben, a világproletáriai egyesületek. Tehát ahol a nemzet fogalmát íberöli az osztályfogalom, ugye? Tehát a munkás egység. Amikor arról szól a történet, hogy az egyik ország munkásának a másik ország munkásának sokkal több köze van, mint az egyik nemzettársnak a másik nemzettárshoz, az első világháborúnak. Ez egy nagy problémája. Tehát itt is megváltozik a dolog. A harmadik alapvető érték, ami meghatározza a világtörténetet, a hit. Ugye pontosan 1789-ig, a francia forradalomig, ugye miről szól a vita, ha van hitvita? Az nem kérdés, hogy van-e Isten. Tehát ez nem vitatott a kérdés és a vita kérdése, hogy milyen az Isten. Tehát én megteremtem önmagam számára, és abban hiszek. A következő lépés itt, ami a francia forradalommal bekövetkezik, az van Isten, vagy nincs Isten a ráció jegyében. És amikor itt ez a gondolkodáspont hatalomra jut 17 után Szovjet-Oroszországban, majd pedig a 20. században, akkor ez a kérdés is másképpen vetődik fel. Akkor egyrészt megvan az a vita, tehát két vita van egymás mellett, hogy milyen az Isten, a második pedig az, hogy van vagy nincs. És ez az embereket elválasztja. Tehát ezek a gondolatok adnak egy-egy egységet, és választják el egymástól az embereket, ez a három érték együtt. Most miért fontos ez? Nem mondom még a magyar történelmet, de izgalmas például az, hogy mit tudunk elérni 1848-ban, mit tudunk elérni 1867-ben, hanem egy dolgot hadd mondjak, hogy a mi függetlenségünk, tehát amíg elveszik 1541-ben, mit gondolnak, mikor áll vissza? 1920-ban. És ebben ez az izgalmas. A semmikor azt értem, miért mondta. 1920-ban. A trianoni béke. Szóval ezért egészen elképesztő dolgok történnek a magyar történelemben. Miközben a legnagyobb csapást szenvedjük el, megszületik most teljesen mindegy, hogy a Horthy Miklósról és a Horthy rendszer, kinek mi a véleménye. Félre lehet tenni. Megszületik a független nemzetállam. Tehát visszaáll, megszűnik egy hiány. És mikor veszik ez el? És ezért akartam mindezt elmondani, hogy értsék meg, hogy miről szól vagy 56. Mikor veszik el ez a függetlenség? 1900, bocsánat, közben visszaáradok. 1944. március 19-én. Tehát a német megszállással a 20. században a magyar függetlenségnek vége. Tehát nem a függetlenség minőségéről beszéltem, a függetlenség tényéről beszéltem. Megszállás következik be, majd pedig ezt a megszállást egy újabb megszállás fogja követni, ez a háború következményeként a Szovjetunió jelenléte Magyarországon, amelyik majd kitart egészen 1991-ig. Na most van egy nagyon-nagyon fontos kérdés, amíg visszaemlékeznek arra, hogy mit tanultak itt a második világháborúról és a magyar részvételről. Ugye a fasiszta nemzet, emlékszünk még rá? Utolsó csatlós. Tehát körülbelül ez, amit mi tanultunk. Na most nagyon izgalmas dolog az, hogy amikor egy országot nagyon nagy megrázkódtatás ér, és most már 945-ben vagyunk, egy országot nagyon nagy megrázkódtatás ér, akkor a társadalom milyen társadalom fogadja ezt a megrázkódtatást. Tehát amikor itt a fasiszta nemzet, az utolsó csatlós fasiszta nemzet, az egyben elítéli az államot, és elítéli a társadalmat. Azt mondják, hogy mi nem csináltunk semmit a háború alatt.
Na most, hogyha én meg akarom érteni, hogy mi történt itt 1945 után Magyarországon, akkor alaposan meg kell azt is gondolni, mi történt Magyarországon 1941 és 45 között. Tehát nem igaz az. Először a következő egy alapvetően fontos dolog, itt az időre való tekintettel vonok össze a dolgokat, biztos hallották ezt a két fogalmat is, hogy ellenállás és kiugrás. Tehát egy háborúból a kiugrás, vagy pedig ellenállni. A társadalom, önök, meg én, meg az eleink ellenállhatnak, tehát önöknek megvan ahhoz a lehetőségük, joguk, ha éppen akarják, hogy egyénenként valamit cselekedjenek. A háborúból nem tudnak kiugrani. A háborúból csak az állam tud kiugrani, vagy pedig egy olyan szervezet, amit a vele szemben lévő erő az állam képviselőjének fogad el. Ha a francia történelemre gondolunk, és ez bizony belejátszik már a 20. századi történelmünkbe, ugye Franciaország németek lerolják Franciaországot, alakul egy kormány, a Pétain kormány, és van ott egy, itt látok egy-két idősebb urat, aki még emlékszik erre a magas, nagyobb tábornokra, De Gaulle-ra, Charles de Gaulle-ra. De Gaulle elmegy Francia-Afrikába, és a két vezető hatalomnak két vezető embere, a Churchill és a Roosevelt elfogadják Franciaország képviselőjének. Na most mi nálunk a nagy kérdés az, hogy vajon van-e olyan lehetőségünk, hogy tőlünk, tehát egyáltalán kitermelődött egy ilyen időszak, hogy tőlünk valakit elfogadtak volna partnernek a nyugatiak, akarták-e azt, hogy Magyarországot valaki adott esetben a fennálló hatalommal szemben reprezentálja. Most ez volt a nagy kérdés, ugyanis. A másik az, hogy amikor azt mondták, hogy nem voltunk egész aktívak. Mit kívántak tőlünk a második világháború alatt? Most már rólunk van szó, mert a következő 10 év erről szól majd. Mit kívántak tőlünk? Ugye egyrészt egy háborúból akkor tudunk kiugrani, hogyha a határnál ott van az erő, ahol ki tudunk ugrani. Tehát ha itt nincs hadsereg, akkor hova ugorjak? Sehova. Addig én ellenállhatok. Na most viszont azt, hogy mit csinálok, azt határozhatja meg, ha a hatalom ellen lázadok, akkor itt nem ellenállásról van szó, hanem adott esetben polgárháborúról, tehát bármilyen belső küzdelemről. Ellene fordulok a hatalomnak, hogyha annak a hatalomnak a politikáját nem akarom elfogadni. Ez történik a későbbiek folyamán is Magyarországon. Most amikor itt a magyar társadalmat az arra alkalmas részét mozgatják, és itt nagyon fontos, hogy erre figyeljenek oda, 1940-41-ben már. Az angol titkosszolgálat, és ennek majd 45 utáni időszakra lesz jelentősége, az angol titkosszolgálat Magyarországon szervezkedni kezd. 1941-42-ben van, nem tudom, hogy emlékeznek még a Kabaréból Békefi László nevére. Ugye ők Xavier Arnélen az angol titkosszolgálatnak volt a magyarországi rezidense. Tehát Békefi László szervezett egy csoportot, aminek volt egy győri leágazása és volt egy budapesti leágazása. Áttételesen megint mondok néhány nevet, hogy kikről van itt szó: Cserépfalvi Imre a könyvkiadó, Kovács Imre a parasztpolitikus, Bálint György az újságíró. Szintén érintettek voltak ebben a dologban. Na most volt egy Pálóci Horváth György nevezetű, szintén újságíró, és volt egy ide akkreditált angol újságíró, a Basil Davidson, aki az angol titkosszolgálatnak volt a főnöke. Most ő Magyarországon a Basil Davidson, a Pálócival együtt megszervezi ezt a hálózatot, ez egy történet, utána szívesen elmondom, csak nem akarom itt az időt húzni, hanem hihetetlen barfék módon szervezték az egészet, hogy 1942-re, ennek a történetnek 42. március-áprilisára már vége van. Viszont van egy másik, ugyanilyen csoportosulás, ez a Szentgyörgyi Albert, a professzornak a neve ugye ismerős, mint a C-vitamin atyának. Kérem szépen, ők 1941-ben kezdenek el szervezkedni. Ő lenne az az ember, beszéltem és nem véletlenül, hogy az állam reprezentánsa, hogyha a nyugat elfogadhatná, mint köztársasági elnökjelöltet, akivel lehet tárgyalni, hogy megtárgyalni, hogy amikor idejönnek az angolok a Balkánra, és lenne a balkáni partraszállás, hogy ezúton egy elképzelés, akkor a Szentgyörgyiek egy ilyen 100-150 emberből álló csapatot küldenének oda, akik fölveszik az angolokkal kapcsolatot, és a Magyarország felszabadításában a németekkel szemben egy angol-magyar vegyes hadsereg venne részt, tehát akkor innentől kezdve a mi állapotunk megváltozott volna.
Na most az angolok nem méltóztattak a Balkánon partra szállni, innentől kezdve Magyarország magára marad. Arról most nem beszélhetnék, mert ez most megint egy másik téma lenne, hogy a szovjetekkel viszont a kapcsolatfelvétel az nem volt olyan egyszerű Horthy szempontjából, bár a szovjetek sem nagyon akarták felvenni a Horthyékkal a kapcsolatot. Többek között senki nem akarta felvenni a Horthyékkal a kapcsolatot, pontosan Trianon miatt, mert amennyiben Magyarország, és azért azt hagyd mondjam, előbb is visszatér ez a gondolat, amennyiben Magyarország 44-ben, 45-ben valami plusz dolgot tud végrehajtani, akkor abban a pillanatban, ha belegondolnak a terület visszacsatolásra, felvidék 38-ban még az angolok, a franciák, a németek és az oroszok is benne vannak, akkor az Észak-Erdélynél, tehát ha itt Magyarország egy antifasiszta erőként tud lépni a háborúba, akkor lehetett volna neki mit követelni. Tehát az, hogy Magyarországon ne legyen semmi, és a magyar politika ne tudja fölvenni a kapcsolatot, mindjárt mondok rá egy példát, ne tudja fölvenni a kapcsolatot a nyugattal, az a társállamoknak többek között például, és a Csehszlovákiának alapérdeke volt. A Szentgyörgyi Albert, hogy nem a vakvilágban beszélek, a Szentgyörgyi Albert kimegy 1943. februárjában Ankarába. És ott bejelentik, tehát ott, hogy tárgyalnak az angol titkosszolgálattal, sőt, angol kormánykörökkel, akkor a Benes ezt megtudja, és másnap már az angol rádióban elmondja, hogy vigyázat, a Szentgyörgyi Horthyék megbízásából van itt, át akarja menni a Horthyékat, az IDU naplójában, akkor külügyminiszter volt, benne van, hogy nagyon sajnáljuk, a magyar demokratikus erőkkel emiatt nem tudjuk felvenni a kapcsolatot. Tehát eléggé kutyaszorító helyzetben voltunk ebben a térségben. Na, ilyen körülmények között érünk el a háború végéhez, 944. márciushoz, ahol azért egyet hagy mondjak, hogy Horthy Miklóst ugyan kicsalják Németországba, de nem Horthy Miklós nem a német csapatok élé vissza Magyarországra, utána, amikor visszajön, akkor nem végezteti ki az itt lévő ellenfeleit, hanem akiket a németek lecsapnak, azokat megpróbálja, például Bajcsiniszky Endrét is, és a többieket is, amiket a börtönből kimentek. Most hogy viselkedtünk mi? Ez is egy történelmi tapasztalat, hogy viselkedtünk mi ebben a szituációban, miután addig, amíg idegen hadsereg nincs a határnál, addig itt ellenállni nem lehet. A kormány 943-tól tesz egy csomó gesztust, ez egy másik történet, a kiugrás érdekében, innentől kezdve, aki politizált Magyarországon, egészen 1944. október 15-ig, tehát a szárasítási realitásként számolt Magyarország háborúból való kilépésével, és ezt a politikát próbálta a maga eszközeivel támogatni, segíteni. Na most én nem egy sikerélményt tartom meg, mert végül is tudjuk, hogy semmi nem sikerült. Tehát ott vagyunk a század középen egy óriási nagy vereséggel a nyakunkba, ahol van egy olyan pillanat, amikor ez a kisország, ez csak a 93 000 négyzetkilométerről beszélnék csak, ugye háromszoros megpróbáltás alatt az egyiknél még ott vannak a nyilasok. A németekkel, a másiknál ott vannak az oroszok, és a harmadik pedig a senki földje, ahonnan menekülni kell. Tehát itt gyakorlatilag 944-45 arról szól, hogy különböző okok miatt, különböző módon, de egy ország bújtál. Tehát a másik, ami nagyon fontos a történelemben, én a hiányról már beszéltem, a másik a félelem. Tehát fél attól, hogy mi történik vele, innentől kezdve a túlélés, az átélés, a másik olyan mozgató, vagy pedig az elszánt bátorság, ez megint egy olyan ügy, amelyik ezt a társadalmat mozgatja. Tehát amikor megnézzük itt, hogy a háború vége hogy köszönt ránk, akkor azt látjuk, hogy van egy euforikus boldogság, hogy életben maradtunk, és az euforikus boldogság, az életben maradás egy óriási nagy fájdalommal, a veszteség felmérésével, egy fájdalommal párosul. Tehát lélektanilag, és ezt én nagyon fontosnak tartom a történelemben, lélektanilag ez a nép minden sikerélmény nélkül mérhetetlen módon megkeseredett és megpróbáltatott. Na most ebből a szituációból
kellene kiindulni. Ugye mi mindig 45. április 4-éről beszélünk, mint szimbolikus dátumról. Jó, a szimbolikumok azok arra valók, hogy attól függ, milyen rendszerben legyen is a születike. Mi is nagyon örültünk 45. április 4-ére, mert is de túl ezen azért nem volt egy akkora nagy vidámság, boldogság. És engedjenek meg egy verset, soha nem értettem, de azért megfeküdte a gyomrom. Valamelyik nagy magyar költ a következőt írtak, tényleg nem értettem, miről szól, ki kellett csak lapot tárni, és jöttek Sztálin katonái. Az ember belegondolt ebbe, hogy hát most mi volt ez a háború, tehát elfelejtettük kitárni az ajtót, mert a Sztálin katonái jöttek, hát akkor nem volt is semmi különösebb. Nagy ovációval fogadtak a szovjet elvtársakat. Hát ez nem egészen így volt. Viszont ami nagyon érdekes. Van egy ex-lex állapot, 44. decemberétől, amikor ideiglenes nemzeti kormány létrejön, egészen 1947. február 10-ig. Tehát ezt szoktuk mi elfelejteni, hogy itt nem 45 ilyen szempontból. A 45 az egy történeti dátum, egy szimbólum. De az igazi döntés az 47. február. Ugye, mert a 44. december, amikor a Dánovi kormány megalakul, és a 47 az a második, tehát a második világháborút lezáró béke, én úgy szoktam nevezni, második Trianon. Ekközben a SZEB, a Szövetséges Ellenőrző Bizottság, tehát szovjet vezetéssel, Vorosiloggal az élen, ott vannak az angolok, ott vannak a franciák, az amerikaiak, de egy olyan állapotban, amikor nincsen függetlenség. 1945. november 4-én is. Ez is egy furcsa dolog a történelemben. 1945. november 4-én, ha valaki még emlékszik erre a dátumra, volt egy választás Magyarországon. Ezt a választást 57%-kal a kisgazdapárt nyerte. Csak most egyetlen egy dolgot hadd mondjak önöknek, hogy mi úgy látszik, mindent kétszer mondunk. Ugye, és ez a választás, ahol a magyar társadalom 45. november 4-én véleményt mondott, ez már egy békeidőben van, de még az idegen megszállók jelenlétében. Volt-e még egy ilyen választás Magyarországon? 1990. márciusában, igaz? Akkor már függetlenek voltunk, de még itt voltak. Tehát ami meghatározza kicsit a 90-es állapotokat, és ez a furcsa dolog, ez érdekes elmondani. Most mi ennek a 45. november 4-i választásnak a leglényegesebb mondandója? Azt kérem szépen, azt, hogy a kisgazdapárt 57%-kal győzött, hanem ha megnézem a pártokat, hogy a koalíciós pártok, tehát a kisgazdák, a szozdemek, a parasztpártok és a kommunisták a horthy rendszernek az ellenzékét képviselték. Ezek közül a kisgazdák, a szozdemek és a parasztpártok a legális ellenzéket, a kommunisták az illegális ellenzéket. Na, ez az ellenzék, tehát legális és illegális ellenzék együtt nyer meg egy koalícióval a 1945. november 4-i választásokat, miközben ellenfele már nincsen. Na de milyen a százalék? Ha azt nézem meg, akkor azt mondom, hogy a jobb és baloldal osztásában, és itt kérem, nem csak politikáról van szó, mert mindig politikában akarok gondolkodni, értékekről van szó. Amikor én az előbb beszéltem a 3 értékről, ez a függetlenség, tulajdon, hit, a 45-nek ez volt egy alapvető kérdése, erről szólt a választás, és a magyar társadalom 80%-a, a kisgazda 57 mellett még a szociáldemokratáknak a centrum, a jobb oldalak ugyanebben a rendszerben gondolkodik. A parasztpártiaknál teljesen egyértelmű, tehát van egy eszenciális 20%-os, 17%-os kommunista párt, ami fel van bővítve a szozdemekkel. A magyar társadalom a saját függetlensége mellett, a tulajdon mellett, és nagyon fontos, és ennek majd megint 56-ban lesz egy magyarázata a tulajdon mellett, végül is tulajdonképpen, amikor a hitoktatást is követeli, akkor a hit mellett teszi 45 lakosat. Tehát így indulunk méghozzá egy olyan körülmények között, amikor megszálltak vagyunk, de arra gondolunk, hogy a békeszerződéssel az ország újra függetlenné válik, mindenki elmegy a saját hazájába, csókanyu be van fejezve. Na most van ennek még egy játéka, hogy miközben formálisan és formailag a polgári ellenzék, a kisgazdapártra gondolok most, tehát a valai polgári ellenzék került hatalomra, ugye, az igazi hatalmat azt viszont már nem ez az ellenzék. Tehát nem a győztes gyakorolja, hanem a győztes egy kis része
A kommunisták. A kommunisták ugyanis hátuk mögött ott a szovjet hadsereg. Ez egy teljesen egyértelmű, egyszerű összefüggés, és a Szovjetuniónak akkor már van már ugye volt Jalta, volt Poznań, Teherán, erre tudjuk, hogy mi minden történt ott. Megvoltak az egyességek, Kelet-Európa fölött a szovjetek diszponálnak, és ha a szovjetek diszponálnak, akkor kell egy olyan erő, hogy azt az ideológiát, amelyik tagadja ezt a hármasságot, amiről én beszéltem, ezt az ideológiát kisöpri, és helyette újat hoz be. Ez 45-46-nak a nagy vitája. Tehát miközben itt a kisgazdapárt 57%-kal győz, tehát egy polgári gondolkodásmód mellett beszél az országgal. A voksár mellette a hatalom, a valós hatalom már nincs a kezében. Na most ezt az időszakot nevezik sokan polgári demokráciának, én a magam részéről nem annak nevezem, én fenyegetett demokráciának nevezem, és kérem szépen itt azért húsba kötve kellett táncolni. Akármilyen döntés van, először csak 47. februári, akármilyen döntés van Magyarországon, azt, hogyha a SZED nem hagyja jóvá, akkor nem lép életbe. Ezt ugye itt önök közül van még, aki erről vagy hallott, vagy megéletett, hogy például akármelyik vidéki városban, ha 45-ben, 44 vége 45-ben valamilyen szervezkedés volt, akkor arról szólt a történet, hogy el akart menni, mit tudom, Veszprémről, Budapestre, vagy Szombathelyről, Sárvárra, akkor csak abban az esetben tudott elmenni és szervezkedni, hogyha ahhoz egy gépkocsit szerzett volna. Gépkocsi parkja viszont csak a szovjet. Itt ott állomású szovjet alakulatnak volt. Innentől kezdve, és ez nem kellett ilyen politikai durábel történet, innentől kezdve még a pártok összetételénél is ők tudtak dominálni, tehát a helyi hatalomnak hihetetlen nagy szerepe volt. Most ugyanakkor ez a polgári társaság, Nagy Ferenccel, Tildi Zoltánnal, ismerős Kovács Bélával, ugye mondhatom a neveket még, talán hallottak róluk, emlékeznek, ők arra gondoltak, hogy ahogy az lenni szok, meg lesz majd a második világháborút lekötő béke, és akkor a szovjetek hazamennek, lesz egy választás, ők ezt megnyerik, és akkor elkezdik építeni a demokráciát. Igen, ám csak közben elindul egy másik folyamat, ez a bizonyos kommunista folyamat, ahol három dolog indul meg ebbe az országba, és erre önök is mutatnak. Az egyik, amire nem szoktunk annyira odafigyelni, ez a bélistázás, hogy amikor az embereket különböző okok miatt kirakják a munkahelyükről. Van egy Nicholas Wert nevezetű német történész, ő írta a 17-es szovjet állapotokról, hogy amikor a Csekát nem azért hozzák létre az oroszok, hogy itt az ellenséges, tehát reakciós macskakörökbe tett erőket számolják föl, hanem hogy a polgári közigazgatást tudják kikapcsolni, ha kell letartóztatni. A Csekának a jelszava az, hogy nem az az érdekes, hogy mit csinál, hanem honnan jött és mire gondolhat, és ezeket le kell tartóztatni. A bélistázás gyakorlatilag azt jelenti, hogy az új felépülő struktúrába azokat az emberek, nem felelnek meg egy kommunista jövőképnek, azokat egyszerűen ki kell onnan paterolni, és az embereket, a kádereket kell, a saját kádereket kell rájukra tenni. Most itt már volt valakivel beszéltem, hogy Recskén találkoztunk kétszer. Ugye, tehát itt mi a következő? A bélistázás mellett elindul az internálás. És az internálás mellett pedig elindulnak a perek. Na most erre mondja az ember azt, hogy a kommunista párt 45 után elkezdte a történelmet kriminalizálni. Az első nagy per, ami itt érdekes módon két felé indítanak. Az egyik, hogy ez meg 56 szempontjából ennek megint nagyon fontos szerepe lesz. Kérem szépen, ha a kommunista pártban megszületik a döntés, ami nyilvánvalóan Moszkva, akkor ahhoz a döntéshez a kommunistának önmagát tartania kell. Ha ebből kilép, akkor vétkezik. Ha feltételezik róla, hogy kiléphet, akkor is vétkezik. Tehát ha nem tesz naponta, és ez a 50-es évekről szólhat a történet, megfelelő helyeken nem tesz naponta hűségeset, akkor akár ellenségnek számíthat. Nem tudom, hogy hallották-e önök Demény Pál nevét. Demény Pali bácsi egy ős kommunista volt. Tehát ő 19-ből azt a következtetést vonta a kommunből, a magyar kommunből,
hogy kádereket kell termelni. Tehát tanítsuk meg az embereiket gondolkodni, hogy mire hatalomhoz jutnak, addigra okosak legyenek. Na most ez nem volt a pártban beletartozva, és innentől kezdve a Demény frakciósnak nevezték. A másik ilyen frakciós a kommunisták közül a Weissau Szaladár, aki recsre került, és kérem szépen 30 centivel alacsonyabban jött ki a táborban, mint ahogy bement. Na ezeknek, tehát a kommunista pártok belüli csoportoknak, akik nem a Rákosi-féle kommunizmusnak, a bolsevizmusnak, ez is fontos dolog, hogy időnként a kettőt összekeverjük, a bolsevizmusnak, az már praktika. Tehát nem feleltek meg, ezeket az embereket egyszerűen becsukták. Ugye a Demény Pálnál csak történetként hadd mondjam el, hogy a Demény Pálnak az egyik legjobb barátját úgy hívták, hogy Péter Gábor. Péter Gábor neve mond valamit? Az AVA, ugye? A Péter Gábor a Deménytől kapja a nevét. Amikor illegális papírokkal szaladgálnak, akkor Eisenberger Benő névre hallgatott a Péter Gábor, és mondja, hogy kellene egy papír, egy illeg papír, de milyen névre állítsuk ki. És akkor azt mondja neki a Demény, hogy te, hogy hívják a idősebb fiadat? Péternek. És a kisebbiket Gábornak. Na, akkor te leszel a Péter Gábor. Ez Demény Pál ezt emlékes, le is írja ezt a történetet, egyáltalán hallottak. Együtt bujkáltak, együtt menekültek, és amikor letartóztatja, de Péter Gábor megy el Demény Pálé, ez csak történet érdekességként mondom el, megy el Demény Pálé, hogy Pali Rákosi elvtárs akar veled, Gerő elvtárs akar veled beszélni. És mondja a Demény feleségének, hogy a Pali nem sokára visszajön. Na hát ez volt 40-ben, aztán 56-ban ment vissza. És utána akkor beviszik őt az Andrásit 60-ba, és a Péter Gábor azt mondja a régi barátjának, innen a Rajpert is megértetik, hogy Gábor, vagy Palikán, tekítsd magad a pártfogjának. Na most a párt nem volt igazán felszerelve káderekkel, akik értették volna a marxizmust. Innentől kezdve Pali bácsit időnként felhozták a cellából, megetették, megfürdették, megnyírták, és ő tartotta az AVS tiszteknek a politikai szemináriumot. Tehát furcsa idők voltak ezek, hogyha mindent összeszámolok. Minden esetre a mi történetünkben nagyfordult az 47. február a békeszerződés, ugyanis itt van megint egy érdekes dolog. Ugye tudják, hogy Ausztriát 4 részre osztották, innentől kezdve nem arról szól a történet, vigyázat, hogy szovjet megszálló erőket hagynak Magyarországon, hanem arról, hogy az utánpótlás vonat, ami Magyarországon keresztül húzódik, tehát Ausztriáig, azt a szovjeteknek biztosítani kell. És volt egy diplomatánk, Auer Pál, aztán utána ő is disszidált 47-ben, a Rajper után, és ő írja az emlékiratában, hogy lejött egy nyugati diplomatával, egy utána nyugati diplomáciáról, meg az egyet nyugatról, és azt mondja, hogy de hát legalább a békeszerződésben számszerűsítették volna a megszálló erőket. Nem volt számszerűsítve. Innentől kezdve, hogy 12 ember vigyázza a gulyáságyra, vagy 120 000 ember, ez nem volt benne. Azt a szovjetek gyakorlatilag ezen a téren nyugattól szabad között kaptak. Tehát így indul el Magyarországon a polgári erők felszámolása, és van egy nagyon nagy per, ez a földalatti fővezérség kötőjel magyar testvéri közösség pere. Ugye, amikor a kommunizmus világnapját ünnepeljük, Kovács Béla tartóztatását, így csak annyit hagy mondjak, hogy innentől kezdve elindulnak a perek Magyarországon egymás után, FM per, nem tudom, hogy hallottak róla, a Földösi Minisztérium pere, amelyik nyilvánvalóan már a földről szól, akkor a Standard per, ahol a nyugati tőkét kell kiebrodalni az országból, az FM pernél meg az Akció Katolikára is. Aztán majd a Mincenti, is, a Mincenti perrel fejeződik be ez a történet. Gyakorlatilag 1949 Rajperrel tetőzik ez a perhullám, ahol már önfelszámoló pereket folytatnak. Itt elindul az abszolút diktatúra. Na most a mi emlékezetünk az egyet, hagyd mondjak, hogy amikor én elkezdtem foglalkozni az internáló táborokkal. Hát én nem tudom, hogy önök ezelőtt, mit tudom, 30-40 évvel hány internáló táborról tudtak. Én kb. 4-ről 5-ről. És azt a kezembe került egy olyan, emlékeznek még a Varga Laci bácsira, kereszténydemokrata néppárti képviselő volt a parlamentben. Laci bácsi 56 előtt a ENSZ-nek
dolgozott a munkaügyi részlegnek, több mint 100 interne a tábor 955-ben. Na most ezzel azt hiszem mindent elmondtam, hogy mi volt Magyarországon. Gyakorlatilag van egy sztalini tétel, és ez a sztalini tétel az osztálya szélesedik, az ellenség közé akar bújni, meg kell őket, talán ki kell őket írni. Tehát a totális diktatúra attól a pillanattól kezdve, akkor a békeszerződéssel ellehetetlenül egy polgári jövő, a totális diktatúra alakul ki Magyarországon, és ennek a totális diktatúrának az első számú vezetője egy Rákosi Mátyás nevezett úriember. Egyetlen egy dolgot hagy mondjak önöknek ismérvül, ezt nem mi, tehát nem a 90 utáni történetírás, ezt én egyetemen tanultam, hanem még a 90 előtti történetírásból tudjuk, hogy iratanyag alapján bizonyítható, hogy Magyarországon 1949 és 53 között minden harmadik magyar családot írt valami exatúra. Gondoljanak bele. A fekete vágástól kezdve, tehát amikor majd Nagy Imre a Cakóval, az új főügyésszel levelezik, ott tart az ország, hogy egyszerűen nem tudják a Rákosék befogadni a letartóztatottakat, tehát megteremtették 49 és 53 között, megteremtették a csend országát. Most az érdekes a következő, hogy emellett, tehát egy ilyen szituációban apró mocorgó szigetek azért léteztek, ugye Békés Sámsonról tudunk, meg néhány helyen, ahol szervezkedtek emberek, de egy ilyen diktatúrában, egy ilyen terrorban, egy külső segítség nélkül mindenfajta megmozdulás irreális. Tehát gyakorlatilag készülődni lehetett valamire, és gondolkodni lehetett valamin, hogy mit akarok majd akkor, ha elérkezik egy pillanat. Most ugyanakkor van egy másik dolog, hogy amit mi sztalinizmusnak nevezünk, és azt mi csak magunkhoz kötjük magyar ügyhöz, kérem szépen, a sztalinizmus a hódoltsági államokban, nem csak Magyarországon, kerül általános válságba. Tehát a diktatúrát olyan szintre fokozni, mint amit a Szovjetunióban a sztalinék megcsináltak, már nem lehetett. Már nem lehetett. De ugye emlékeznek még a berlini felkelésre 53-ból? Hallottak róla? A németek. Akkor ami teljesen elképesztő volt, hogy Csehszlovákiában, Pilsenben kitör egy utcai zavargás, mert megemelték a gyerekruhának az árát. Hát ugye ezt józan észre gondoljunk bele. Mi lehetett azoknak az embereknek már a belsejébe, hogy azért, mert a lépét megemeli ki az utcára. Tehát ez csak egy évszak volt, már annyira telített volt a kelet-európai világ, hát arra a Poznanról már nem is beszélek. Most Magyarországon is, a Sztalin halála után, most ez is egy olyan dolog, kérem szépen, hogy mi azt gondoljuk, hogy itt mindenki nézte az eget, bámészkodott jobbra-balra, azt egyszer csak meghalt a Sztalin, Jézus Mária, tegnap még volt, holnap meg már nincsen. Nem erről szól a történet. De a Sztalin betegeskedik hónapokon keresztül a március halála előtt, és a Szovjetunióban elindul egy utódlási harc. Tehát ez nem 52 március, ez már előtte indulnak ezek a csoportosulások, hogy ki lesz a következő, aki az első számú hatalmat fogja örökölni, és akik fölmérik ebben, egyik a Hruscsovnak nagyon nagy szerepe volt, a saját szempontjából felmérte, hogy valamit változtatni kell, mert különben egy ilyen forró Kelet-Európát nem lehet sokáig uralni. Na most Magyarországon is felfogják azt, és érdekes módon Magyarországon egy személycserével próbálják megoldani az első válságot. Ugye ekkor kerül 953-ba Nagy Imre hatalomba. Kérem szépen, legyen világos. Én most 56-ról nem beszéletek, tehát Nagy Imre egy másik időszakba kerül az én szövegemben, de azért azt hagy mondjam, hogy én Nagy Imre a saját rendszerén belül. Tehát itt nem arról van szó, hogy nekem más rendszerben kell egy embert néznem, mert én azt gondolom, hogy csak nekem lehet igazam. Azon a rendszerben, amit nevezünk nyilván a gyereket, Nagy Imre kommunista volt. Nagy Imre volt egy tragédiája, amikor azt gondolta, hogy a szocializmus megreformálható. Ez lett az ő csődje. De
ezen a rendszeren belül Nagy Imre messze kirít a többi közül. Tehát ha azt mondom, hogy egy ember, aki önmagát is meg tudta aladni, és végül elvállalta a közösséget a saját népével, akkor azt tisztelem. De mondom, ez egy 56-os ügy, most nem 56-ba tartunk, hanem előtte. Tehát Nagy Imrét kirendelik, és itt az egész történet, hogy nézett ki ez az egész világ. Nagy Imrét és társait, Hegedűs Andrást kirendelik Moszkvába, Rákosi Mátyást is. És azért gondoljanak ebbe bele, tehát itt most, ami miatt ezt a történetet elmondom, nem csak a sztori, hanem a tök erköstelenség, ami ezt a világot jellemezte, ez a legfontosabb ebben a dologban. A Beria, mond ez a név valamit? Sztálinnak ugye a jobb keze volt, aztán később őt is kivégezték. A Beria neki megy Rákosi Mátyásnak, hogy miket csinált maga itt Magyarországon. És akkor erre a Rákosi, tehát én Sztálin elvtárs utasításait hajtottam végre. De Beria letorkolja, és elkezd üvölteni, hát hogy a Sztálin hibás tételeket, akkor maga miért hajtotta végre? Értik ennek a... De most tessék elképzelni, hogy nem magyar. Hát ezek a másik, ez a félelem, amiről én beszéltem. Tehát ez most már a párton belül ember nem volt, aki ne félt volna. Révai Józsefről kérem szépen a nagy ideológusról jelentettek. Rákosi Mátyásról jelentettek Moszkvába. Tehát Rákosit kiosztja Beria, majd pedig mond egy nagyon szép érdekes dolgot, hogy Magyarországon már volt, mit tudom én, Habsburg király, Magyarországon volt, zsidó király még nem volt, mondja Beria. Tehát itt még, most macskakörömbe teszem, a zsidó kártyát is Moszkva játsza ki. Hát ami belefér adott esetben, és Nagy Imrének pedig világosan megmondja Sztálin, vagy hogy hívják a Russov, a Rulganyin, hogy valamit javítani kell a rendszeren, de legyen világos. Rendszeren belül. Tehát nem arról van szó, hogy megváltoztatom a rendszer lényegét, hanem korrigálom. A legfontosabb hibákat korrigálom. Tehát ha maga kap író emberek kapnak egy korrektúrát, akkor azt jelenti, hogy kijavítom a betűt, igaz? Vagy pedig az alajt az állítmánnyal, ami esetünkben többször előfordul, egyeztetek. De ettől még nem változik meg a szöveg. Nagy Imre erre kap felhatalmazást, és egy figyelmeztetést a Nikita Szergej és Russovtól, amikor azt mondja, vigyázzon, ha túllépi a hatósok, amit mi megengedtünk magának, akkor leváltjuk. Tehát egy ilyen üzenettel jön Nagy Imre haza. Most, amit Hegedűs András volt miniszterelnök, mesélte el nekem, és le is írta, az is egy érdekes dolog volt, hogy jönnek ki az ajtón, egymás mellett a leváltott miniszterelnök, de még pártitkár maradt Rákosi, és Nagy Imre, mint egy udvarias úriember, mondja, parancsolj Mátyás. És akkor Mátyás megáll, azt mondja, te vagy az Úr. Szóval itt valamit a Rákosi jelezni akart, hogy a fene egye meg a képedet, de most itt tulajdonképpen a párt mellé, ebben a szituációban az állam is nagyobb funkciót kapott. Tehát ez az időszak 953 és 55 között, ami a Nagy Imre korszak, most itt megint két dolgot kell észrevenni. Tehát amikor azt mondom, hogy korrigálja a dolgokat, akkor azt mondom, hogy rendszeren belül marad Nagy Imre, tehát nem akar itt változtatni, hanem a legfontosabb dolgot javítani akar. Hát ugye ez az időszak, és akkor könnyű a történésznek 2016-ból dumálni, inkább akkor, hogyha helyezkedjen bele a 953-as szituációba, Nagy Imre feloszlatja az internálótáborokat. Tehát azt tessék elképzelni, akár Ecsket is, ugye? Tehát tessék elképzelni, hogy azoknak az embereknek, akik a börtönkapukat kinyitják, akik internálótáborok kaput kinyitják, akik kijöttek onnan, vagy eltörölték az adóhátralékot, ez egy óriási megkönnyebbülés volt, tehát ez hihetetlen népszerűségre tett egy ember szert, Nagy Imre személyének, okkal, joggal, aki mindezt megtette. Ami hiányzott ebből a dologból, hogy nem azt mondja a Nagy Imre-féle kommunista párt, vagy a kommunista vezetés pontosabban, hogy elnézést tévedtünk, bocsássatok meg és kinyitjuk a kapukat, hanem azt mondja, hogy súlyosabb volt a büntetés, mint amit megérdemeltetek. Értik a differenciát a kettő között? Tehát nem adunk elégtételt, hanem lazítunk egy kicsit a szívon.
Na most közben Szovjetunióban, itt a diktatúra, innen már nincsen demokrácia vagy diktatúra, tehát a cím ilyen szempontból idejét múlta, mert ez már totál diktatúra, annak a különböző formáit éljük át, eljutott egészen Nagy Imre bukásáig. Na most a Nagy Imre bukása egyrészt az, hogy a Nagy Imre a vége felé húz néhány olyan lépést, amit már a szovjet politika nem néz jó szemmel, mert itt nincs önálló magyar politika. Más szempontból pedig az, hogy a Szovjetunióban a belpolitikai harcok kiéleződnek, és ott megint a sztalinista baloldal szerez magának fontos pozíciókat, és ahhoz, hogy a Nikita Szergejevics nyeregbe tudjon maradni, néhány embert be kell áldozni. Tehát Nagy Imre, amikor őt leváltják és Rákosi visszajön, egy olyan kommunista, ez 55, egy olyan kommunista, aki hisz az eszmébe, aki radikálisan még nem akarta megváltoztatni a belső struktúrát, ugyanakkor rajta kívül senki egy ilyen diktatúrában, aki nem a pártnak a kebléből kerül ki, de akkor börtönbe megy és nem miniszterelnöknek, nem kerülhet ki, és mellette olyan dolgokat húzott meg, ami 945 és 53 között nem volt, tehát minden, ami itt pozitív dolog volt, az ő nevéhez fűződhetett. Na most ez is egy fantasztikus dolog, hogy ami elindul Rákosék alatt, tehát a Rákosi visszatérésével, hogy ezeket is megpróbálják visszakolonizni. Na csak, hogy kérem szépen, itt jön az a dolog, amiről megint az elején beszéltem, a hiány. Tehát ha önök valamiben beleszoknak, márpedig itt 53 után a magyar társadalomnak a gondolkodó része szabadabban tudott mozogni, akkor a megvonás az már hiány, aminek a pótlását meg akarom teremteni, ki akarom küszöbölni ezt a hiányt, és ez a fajta törekvés még a félelmemet is gyengíti. Tehát 55, Magyarországon 55 őszétől kezdve Magyarországon zsong a társadalom, mindenki valamit változtatni akar. Na most, ez lesz az utolsó gondolatsor a mai nap folyamán. Van egy nemzeti kommunista vonulat, és ezt így érdemes, ahogy mondom, érteni, nemzeti kommunista vonulat, amelyik számára a szocializmus mint olyan szent, amelyik tudja azt, hogy a Szovjetuniónak a védőszárnya ahhoz, hogy ez a hatalom megmaradjon, szükségeltetik, de aki nagyobb mozgástört akar magának, tehát a nemzeti függetlenségből többet akar kapni és biztosítani a társadalom számára, mint ami idáig volt. Tehát ezt én nem tudom másképp nevezni, tehát létezik az abszolút függetlenség, és létezik a korlátozott függetlenség. Tehát itt egy korlátozott függetlenségi állapotról van szó, ahol a struktúra tulajdonképpen nem változik, legfeljebb javítódik. Na most ez egy rendszeren belül van, de ez már nem korrigálni akar, ez már reformot akar. Tehát ez már látja, hogy egy korrekciós modell már nem működik, tehát ki kell cserélni bizonyos elemeket, és helyette újat kell behozni. Na ezek azok az emberek, akik itt a megújulást vezethetik, mert politikailag szóhoz is tudnak jutni. Gondolom, hogy a Petőfi körről mindenki hallott, ugye? Na de itt nem csak arról van szó, hogy Budapesten volt egy Petőfi kör, hanem a vidék szerte, tehát Kaposvártól kezdve, hogy itt volt a Szombathelyen, az Írószövetségnek egy ilyen megmozdulása, de tele voltak Petőfi körökkel, Győrbe volt a Földesek, a Kérjék, mindenki, és ezek az emberek, ezek a megváltónak a Nagy Imrét tekintették. Most a Nagy Imre és Nagy Imre viszont otthon van számüzetésben, és írja a könyveit. Na most az igazság, azt kérem, hogy ma, 2016-ban egy 955-ben írt Nagy Imre tanulmányt nagyon nehéz elolvasni, már a frazeológiája miatt, de ami benne van, az izgalmas. Tehát ő például a semlegesség 5 alapelvéről ír, tehát Magyarországnak valami fajta semlegességet szeretne szerezni. Most hagyd mondjam önöknek, hogy kétfajta semlegesség létezik, és itt jön be ez a bizonyos második minőség, amiről beszéltem, a tulajdon. Tehát vagy egy jugoszláv típusú, vagy egy svájci típusú, hogy egyszerűsítsem a dolgot. Semlegesség létezik, a svájci típusú semlegesség az egy magántulajdonra épülő társadalom gazdaságnak a semlegessége, és nyugatbarát.
Egy jugoszláv típusú, az állami tulajdonra és szovjet barát, miközben Tito időnként kilógatja a lábát ott és az abakon keresztül. Tehát Nagy Imre ilyesmire gondolkodik. Nagy Imre olyasmire is gondolkodik, hogy olyan mérhetetlen módon tönkretették a kommunisták a magyar társadalmat, hogy ezt meg kell újítani, és van egy nagyon izgalmas dolga, aki majd jön 56-ra erre biztos, hogy ki fog térni. Ugye 55, hát most megfogom magamat, nem hallottam, hogy nem tudom a kérdésre a választ, ugye? Nem, itt az egyik kollega, akit vizsgáztattam, úgyhogy most adtak nekem egy fekete pontot, de 56. február a tanulmányának a címe, vagy a tanulmányának az időpontja, amikor már ez a semlegesség gondolat, a több pártrendszer gondolata is felvetődik. Na most ez is egy izgalmas dolog, és ez adja meg a Nagy Imre 56-os politikai gondolkodásának a lényegét, és az 56-os baloldali törekvéseknek a lényegét. A Nagy azt írja, hogy hát ha kell, és most azért figyeljenek ide, visszatérhetünk az 1947-es többpártrendszerhez. Ugye 1947, a 47-es többpártrendszer azt jelenti, hogy a kommunisták megnyerték a választást, és vannak ilyen látszat ellenzéki pártok, mint a kisgazdák, akik akkor már nem ütőképesek. 956-ban majd a Nagy Imre kormányban minden ellenkező híresztelés ellenére nem a kisgazdapárt tér vissza pártként, hanem a kisgazdapárt reprezentánsa a Tildi. Nem a parasztpárt tér vissza, hanem a parasztpárt reprezentánsa Erdély. Tehát itt személyekben gondolkodik Nagy Imre 956-ban, és azt mondja, tehát eljuthatunk oda, hogy egy több pártrendszert vezetünk be, kommunista hegemóniával, ahol mi a döntőszó. És van még egy fél mondata, ha nagyon-nagyon nagy baj van és minden kötés szakad, akkor mehetünk vissza a 45-höz. De ez így nincs kiírva a 45, csak jelzi, hogy a 45-ben viszont, ugye, amit mondtam, 57% volt a kisgazdapárt, és 17% volt a kommunista párt, nem volt kommunista hegemónia formálisan. Na kérem szépen, itt tartunk, 1956 tavaszán az ország mozog, a polgári erők is keresik már egymást, az egyetemisták szervezkednek, vissza akarnak hozni olyan vívmányokat, amelyek megvoltak nekik, csak elszedték tőlük, ilyen volt például a MEFESZ, és azért egy dolgot azért hagy mondjak el önöknek, hogy 956. október 12-e környékén, tehát ugye a Gerő Ernőik, azt tudják, Jugoszláviában az összes kommunista vezető, Szegeden országos kórus találkozó van. Na most volt nekünk egy nagy dalnokunk, a aranytorkú Marosán György. Tehát Marosán György, aki a kórus, aki szeretett énekelgetni, és az édosz, szóval kellett volna neki lemenni Szegedre. Ahol viszont előtte megalakult már a MEFESZ, tehát a Magyar Egyetemisták és Főiskolások Szövetsége, amelyik egyszer már létezett itt, és aki itthon volt egyedül a pártvezetésben, egy Ács nevezett fiatalember, és a Marosán azt mondja, hogy mondja az Ács, hogy elegye erre a találkozóra, amire azt mondja Marosán csak abban az esetben, hogy a zsebemben van a tűzparancs. Tehát itt már volt egy elszánt, akik azt mondták, hogy nekik, ami itt Magyarországon van, az sok. Most a Nagy Imre kérdés is egy egyáltalán, hogy állunk itt október 23-án, és még azért nem vagyunk mi elvtársakkal, szeretném én ezt befejezni. Kérem szépen, Nagy Imre gondolkodó volt, de akivel lehetett, nem volt csoportja, ez nagyon fontos dolog, mert majd a vádba ezt ér vissza, nem volt csoport. Nagy Imre azt gondolta, és ő annyira komolyan vette a párt hűséget, hogy minden csak a párton belül. Tehát a politikát nem viszük az utcára elvtársak jegyben, tehát semmifajta szervezkedés nem volt. Amit itt csináltak, az miután a kolléga fogja már 56-ot elmondani, csak egyet hagy mondjak, hogy ilyen 56. október 23-án délután úgy fogom fel, több más mellett, mint egy ilyen nagy-nagy szociológiai felmérés. Ott van 200 000 ember.
És amikor Nagy Imre, akit követelnek, tehát nem Nagy Imre megy oda, nem Nagy Imrét hívják, és Nagy Imre végül oda megy, és amikor megszólal, biztos emlékeznek az elvtársak, erre rázugott a tömeg, hogy nem vagyunk mi elvtársak. Most kérem szépen ezt a mondatot is érdemes még megfejteni. De a többi szóval a magyar népnek mindig van humora, hát csak meg nem állom, hogy ne így fejezzem be, hogy volt egy honvédelmi miniszter, tudja valaki a nevét? Pata, aki villamos kalauzott. Mit üvöltözött Budapest? A miniszternek buta, pusztuljon a vata. Tehát megvolt a népben a humor, Nagy Imrét a Kormányban, Rákosit a Dunába. Ez is egy ilyen teljesen metafora, Rákosra a vérnyomással. Az kint volt ugye a Szovjetunióban. Tehát amikor nem vagyunk elvtársak, ezt kérem szépen a MTP-nek, a káder politikájának az egyértelmű bírálata. Tehát nem abból kell itt kiindulni, amikor az 50-es éveket nézek, hogy hány pártag volt itt. Ezek az emberek valamiért sokan emlékezhetnek rá, bekényszerültek a saját túlélésük érdekében a pártba, de nem lettek ennek az eszmének, tehát a gyakorlati eszmének, nem lettek a hívei, amit itt Rákosék megvalósítottak ebben az országban. Köszönjük a látogatást, köszönjük. Szeptemberben szándékaink szerint folytatni fogjuk az előadást, és kérem figyeljék az újságot, honlapot, és várjuk Önöket is. Kérem akkor az asztalnál. Kérdés, hogyha van, akkor valakinek van kérdése, bátran tegye. Van kérdése, bátran tegye fel.